Van egy hely, ahova mehetek én, mert nem leszek mindig a föld közepén. Isten úgy vár, hogy vele legyek, hol angyalok zengnek a felhők felett. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Így dalolok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, mert velem van az én Istenem. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, velem van az én Istenem. De van az a hely, a mennyei hely, de van az a hely, a mennyei hely, de van az a hely, a mennyei hely, de van az a hely. Sokan mondják, hogy ez csak mese, hogy az ember a földről a mennyben menne. Ilyenkor szemeim csak fölnéznek, ezt Jézus ígérte és neki hiszek. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Így dalolok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Van az a hely, a mennyei hely, van az a hely, a mennyei hely, van az a hely, a mennyei hely, van az a hely. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Így dalolok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Van az a hely, a mennyei hely, van az a hely,
az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsért, a lelkem csak téged áld. Lelkem áld az Urat, áld az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsért, lelkem csak téged áld. Egy új nap kér, és már ébred minden. Itt az idő, hogy áldjalak, és bármi ér ma, bármit rejt az út előttem. Hadd zengjek este is majd hálával. Lelkem áld az Urat, áld az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsért, lelkem csak téged áld. Kegyelmed nagy, és türelmed hosszú, szerelmed mély, és az égig ér. Nem szűnök énekelni jóságodról. 10 000 okom van, hogy zengjek még. Lelkem áld az Urat, áld az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsért, lelkem csak téged áld. Lelkem áld az Urat, áld az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsért, lelkem csak téged áld. És egy nap majd ez a test elgyengül, erőm elhagy, utam véget ér. A lelkem mégis téged áld vég nélkül. 10 000 évig, és mind örökké. Lelkem áld az Urat, áld az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még,
az Urat, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsérd, a lelkem csak téged áld, a lelkem csak téged áld. Szeretlek, mert kegyelmed sose csal meg, és minden nap tenyeredben tartasz. Reggel ébredéstől lefekvésemig éneklem a te jóságodat. Szelíd hangon, sok-sok tűzön átvezettél, a sötétségben nincsen más ilyen közel. Fiaddá fogadtál, barátként kísérsz, úgy élvezem a te jóságodat. utamban hű voltál, és egész életemben jó voltál. Minden erőmmel még élek, éneklem a te jóságodat. Minden utamban hű voltál,
Szeretettel köszöntjük azokat, akik most bekapcsolódtatok a médián keresztül, akár a rádió, vagy a televízió, vagy az élő közvetítésbe. Isten áldjon meg benneteket, és gyülekezet, mindjárt Isten igéje fog következni, és be akarom mutatni röviden a mi vendégünket, de előtte kaptam 3 dolgot. Ezt muszáj kihirdetnem, és azt hiszem, hogy ez most elsősorban azoknak szól, akik nincsenek itt. Az első dolog, hogy láttam valakit, aki veszélyeztetett terhes, és olyan félelmek, olyan gyötrések alatt volt, és mindenféle dolgot próbál úgy tenni, hogy az orvosok mondták neki. És nem tudja megélni örömmel az ő áldott állapotát. Ez az üzenet neked szól. Azt mondja neked az Úr, hogy semmi baj nem lesz a babáddal, se veled sem, élj egy egészséges, normális életet, adjál hálát minden nap azért, hogy kaptál Istentől egy ajándékot, és meglátod, hogy örülni fogsz egy egészséges babának, és a félelemnek semmi helye a te életedben. Megkötjük ezt az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevében. Légy szabad ettől. Láttam egy másik házaspárt, aki már régóta babára vár. És szeretnék egy örömhírt mondani neked, hogy most a mennyből elindult, és megkapod az ajándékot. Nem soká meg fog érkezni. Legyél kész a fogadásra, és hittel fogadjátok, mert az Úr megajándékoz benneteket egy gyönyörű kisfiúval. Legyetek áldottak a Jézus nevében. Láttam egy fekvő beteget, aki nagyon izzadt, és valószínűleg láz, vagy nem tudom milyen gyötrelem volt rajta, és hogyha most hallod ezt az üzenetet, szólok neked, hogy most az Úrnak a gyógyító ereje meglátogat téged. Meglátogat téged, és szólok neked, hogy kelj fel és járj az Úr Jézus nevében, és ahogy elindulsz, az Úrnak a hatalma leveszi rólad ezt a korságot, és teljesen meg fogsz gyógyulni. Adjál dicsőséget az Istennek, kelj fel és járj most az Úr Jézus nevében, mert Isten gyógyító hatalma meg fog téged látogatni. Ámen! Na, ezt fontosnak tartottam még, mert nagyon megterhelt a dicséret alatt az Úr ezzel a 3 dologgal. Na, de mai vendégünk Perjési István, fogadjátok őt szeretettel, apostoli szolgáló, egy atyai szolgáló. Mi együtt dolgozunk a Nemzeti Apostoli Testületbe, és tényleg egy jó élmény vele együtt dolgozni. A többit meg nem mondjuk el, és tényleg hálás vagyok Istennek az ő szolgálatáért. Ő még a baptista egyházban kezdte annak idején, és egy ébredési, megújulási mozgalom jött létre, amit most agapé gyülekezeteknek hívunk. Egy nemzeti szolgálata van, sok könyvet ír, úgyhogy most erről is fog beszélni, és Isten élő igéjét fogja nektek hirdetni. Fogadjátok őt szeretettel. Örülünk, hogy itt vagy. Köszönöm szépen. Köszönöm a szeretetteljes fogadtatást, nagyon értékelem a szíveteket és a szívetek nyitottságát, és szeretnék ezzel nem visszaélni, hanem élni. Az én testvérem itt az elején, a dicsőítés elején engem hozott fel, hogy engem kövessetek a dicsőítésbe, és mondtam neki, hogy annak idején, mikor a bapti gyülibe bekerültem, megtértem, mindjárt beraktak az énekkarba, de hát az, hogy a bogyók mennyivel mennek föl, meg mennyivel le, azt én nagyon nem tudtam eltalálni, és ezért egy olyan megoldást választottam, hogy tátogtam. Na most ez eddig rendben volt, csak az volt mindig az érdekes, hogy az első sorban hallókészülékkel ülő nénik alkalom végén mindig odajöttek és megdicsértek, hogy ők hallották. És hogy az én hangom a legjobb. Na hát itt azért nem tátogtam, de erre emlékeztem így vissza. Nagyon szeretném elmondani azt, hogy nagyon értékelem az agapé. Hol vagyok? Omega. Oké.
az Omega gyülekezet agapé szeretetét, ezt akartam mondani. Nagyon értékellek benneteket, a szolgálatotokat, az egész hálózatét. Imre, téged különösen is tisztellek azért a munkáért, amit teszel. Tudom, hogy vannak sokan, akik nem értik a dolgokat sokszor, de én mint hasonló elhívású ember, én nagyon értékelem azt, ami az Omega hálózatban történik, úgyhogy a szívemben nagyon benne vagytok, és ezek a mozdulások, törekvések, amik itt vannak is, meg lesznek, és én hiszem, hogy Isten dicsőségére vannak, és a királyság építésére. Az elmúlt évben, évelején, most már lassan 2 éve volt egy álmom, amikor Isten szólt hozzám, mert hozzám már álomban beszél az Úr. Igen. És az álomban azt mondta Isten, hogy hosszabbítsd meg az életedet. Na hát ugye fölébredtem, rögtön írtam fel, mert már ugye fő vagyok ezekre készülve, hosszabbítsd meg az életedet, és vártam, hogy na akkor mondja tovább, hogy most béres cseppet szedjek, vagy mi legyen. És akkor nem szólt semmit, visszaaludtam, hát ott az álmomban ott várt Isten, és akkor folytatta, hosszabbítsd meg az életedet, és hagyj örökséget. És ez számomra most egy pár éve egy nagyon fontos szempont, hogy szeretnék örökséget hagyni, és ebben Isten különösen is kiemelte azt, hogy én nem tartom magam íróprofétának, de hát ő rászed, hogy írjak könyveket. Már korábban is rászedett, és elkezdtem ezt. Én most ezek közül hoztam ide közétek is. Az első könyvem igen vastag lett. De ilyet többet nem követek el. Ezt tudom. Ez az elengedő szeretetről szól, ezt szülőknek írtam. Ez nagyon fontos, hogy a láthatatlan köldök, zsinorok, azok szakadjanak. Aztán a komolyabb témában a kiégésemmel kapcsolatosan a Maradj talpon, ahol leírtam azt, hogy hát sajnos volt 2000 körül, amikor a szolgálat fontosabbá vált, mint az Úr, és a prioritásokat valahol eltévesztettem, és elindultam a spirálba lefelé, és hát nagy kegyelem volt Isten részéről, hogy kimentett és kiemelt ebből. Ezt írtam le, az utolsó fejezetet, hogy ezt feleségem hogy élte meg, azt ő írta bele. A harmadik komolyabb könyv, az most jelent meg 2 hete, majd megérkezik, mert ahogy csomagoltuk a dobozba, az pont kimaradt a legújabb könyv. Ez egy új sorozat, amit Isten úgy a szívemre helyezett. A sorozatnak a címe az, hogy Púp helyett szárnyakat. És ez szerintem egy jó cím, és ennek az első része vagy kötete, annak a címe pedig a keresztény életvitel. És ezt fontosnak tartom, mert sokszor látom, hogy valaki keresztényé lesz, de az életvitele az valahogy lemarad, a keresztény életvitel, és hogy ez is zárkózzon föl és kapjon szárnyakat. Aztán hát ezt az Úr, sokan úgy gondolják, hogy hát emiatt majd bűnbánatot kéne tartsak inkább, de a helyzet az, hogy Isten tényleg egy vidám elmét adott nekem, és aztán volt, hogy megszólította, hogy ezt a vidám elmét is állítsam az ő szolgálatába. És akkor ebből született meg ez a sorozat, ebből most már 6 itt van, a 7. az jövő héten jön ki a nyomdából. Ennek a sorozatnak a címe az, hogy Ránctalanító. Ezt csak olyanoknak ajánlom, akik úgy érzik, hogy a szájuk szélével meg tudják közelíteni a fülüket. Akiknek ez nem megy, annak nem ajánlom, mert véletlenül körbe szalad a szád, és akkor gondod lesz belőle. Ebben az életemnek akár poénos történeteit írom le, akár történeteket poénos formában írom le, de nagyon, nagyon szeretem ezeket a történeteket, úgyhogy sokféle élethelyzetből. Na itt van például ez, hát nem tudom, hogy ti éltetek-e meg ilyet, hogy ez egy roma temetésen volt, ahogy a halott néni kijött a koporsóból. Na hát csak ennyit erről a részről.
ha érdekel a többi, hogy az hogy történt, akkor, bocsánat, itt akkor elpakolgatok. Na, akkor mindezek után, akkor... Ja, igen, ezt hoztam, és akkor ezt, aki szeretne ebből venni, akkor megkapható, igen. Itt az alkalom végén, nem most. Igen. Na. Szóval, amivel úgy, tudjátok, ilyenkor, mikor ilyen különös helyre készül az ember, mint ahogy ide jövök hozzátok, akkor ugye nagyon izgulok, hogy tényleg úgy jó legyen az ige választás, vagy az üzenet, amit úgy Isten a szívemre helyez, annál is inkább ugye, hogy délután is még egyszer ezt el kell mondanom. Annak idején, mikor még mielőtt átadtam a lőrinci szolgálatomat, nálunk 4 istentisztelet volt egy nap. Úgyhogy 4-szer mondtam el ugyanazt a prédikációt, ugye más hallgatóságnak mindig. Na tehát, én bennem ez az ige fogalmazódott meg, és ebből szeretnék átadni üzenetet. Egy jól ismert ige az 50. Zsoldár utolsó 23. verse, amely így hangzik: aki hálaadással áldozik, az dicsőít engem, és aki ilyen úton jár, annak mutatom meg Isten szabadítását. Hogy mi a hálaadás? A hálaadás alapvetőleg most Isten felé az ő felismert kegyelmére, jóságára, szeretetére adott reakció és válasz. Ehhez viszont az tényleg egy lényeges, hogy ez működjön, hogy ezt fel kell ismerni. Hogy az életemben ott van az Isten, ahogy megígérte, velem van, minden nap, nem marad el tőlem, és hogy felismerni azt az isteni munkát, még akkor is, amikor valahol úgy érzem, hogy egy lánctalpas ment rajtam keresztül, akkor is felismerni azt, hogy az Isten akkor is ott van, és az ő kegyelme, jósága akkor is ott van, és akkor is működik, és ha ezt felismerem ezekben a helyzetekben, akkor viszont jön a hálaadás. Úgyhogy felfedezni ezt a kegyelmet a mindennapi életünkben, ez egy nagyon lényeges dolog. Hát, hogyha ezt mondom, hogy a megváltás. Ugye itt hát mindenki ezt már felfedezte, hogy milyen nagyszerű dolog, hogy Jézus Krisztus eljött, az életét adta, megváltott, bűneinkre bocsánatot nyertünk, üdvösségünk van, és a többi. És lehet azt mondani, hát ezért már adtunk hálát. Itt szerintem nem ül senki olyan, aki ezért még nem adott volna hálát. De nyilván, hogy egyszer ezt megtettük, akkor ezzel nem biztos, hogy ezt le is tudtuk, hanem ezt újra meg újra átéljük, hogy micsoda kegyelem az, hogy ez a pozíció a milyen, és ebbe tart bennünket az Isten, és ez már eleve olyan, hogy ezt akármikor folyamatosan megláthatjuk, megfoghatjuk, és már is benyomjuk a gombot, és jön a hálaadás, és köszönet, és a többi. Aztán, hogyha én most itt megkérdeznélek benneteket, hogy a múltból emlékeztek olyasmire, ahol Isten kegyelmét, jóságát, szeretetét valamiben felfedeztétek? Szerintem mindenki tudna írni könyvet erről, az életéből, hogy hányszor és hányszor ez megtörtént. És jött föl a hálaadás, és ez egy természetes dolog. És természetes dolog a mindennapi életünkben is. Hogyha van egy ima meghallgattatás, akkor Uram, ezt jól megcsináltad. És akkor már is az ember mondja Istennek ezt. Amikor sikerülnek dolgok az életünkben, amikor valamilyen áldást kapunk Istentől, amikor meggyógyulunk, megszabadulunk, és a többi. Szóval már is felfedezett kegyelem, és Istennek a munkája, és már is akkor kell, hogy jöjjön az Isten felé való hálaadás. Na most ez eddig így normális, meg rendben van. De Isten úgy beszélt a szívemhez, hogy a hálaadásnak nem csak akkor van ideje, amikor tényleg valami jól működik, és sikeres időszakot élünk meg, hanem akkor is, az az időszak is, nem kell, hogy átmenjen, most így mondom, az ördögnek a terepére, amikor harcaink vannak, amikor nehézségeket élünk át, hogy akkor ennek a jellemzője ne a panaszkodás legyen, ne a keserűség legyen, és a sajnáltatás legyen, hanem
ezekben az időszakokban, ezeken a terepeken is, hogy megtaláljuk azt, hogy miközben átmegyek és harcolok, hogy eközben van okom, és van lehetőségem arra, hogy felfedezzem, hogy mindeközben Isten itt van velem, hogy Isten munkálkodik. És vannak az életemben terepek, amikért ezekben a helyzetekben is lehet hálát adni. Úgyhogy már előre mondom így nektek, hogy ezeket a terepeket, időszakokat is vegyétek vissza, amit esetleg az ellenség próbál meg kihasználni, mert ezek is annak az Istennek járnak, aki tényleg kegyelmes volt hozzánk és szeret bennünket. Vannak olyan helyzetek például, amikor valami jó elindul, és tényleg hálát adunk, és Isten munkálkodik, és fantasztikus vagy Istenünk, és halleluja. És mi van akkor, hogyha ebben van egy törés? Mi van akkor, hogyha ez megváltozik? Na, akkor ugye megállunk, hogy na mi van, Uram? Hát akkor most eddig tartott, és nem, hanem keresni azt, hogy tényleg mi van. Mi van a kegyelem, az most hogy alakul, hogy formálódik. Mert az Istentől ez jön, és ez az isteni munka, ez nem szűnik meg. Mondok egy példát. Néhány évvel ezelőtt, éppen így december környékén voltam a klinikákon, kaptam egy szurit, mert a vállam nem akart működni rendesen, és egy szárnyra akar kelni, annak ezt a gyakorlatot kell tudni végezni. Úgyhogy kijöttem a rendelőből, és ahogy kijöttem, a pillantásom egy családra esett ott az ajtó előtt. 2 mozgássérült gyermekkel volt az apukája és az anyukája, az egyik tolószékbe lekötözve, és hát nagyon nyomorult állapotban, a másik olyan kis bicebócaként tudott úgy mozogni, de ami különös volt számomra, az a szeretet, ahogy az az édesapa és édesanya foglalkozott azzal a 2 gyerekkel, nem idegesen és nem kiabálva egyebek, hanem úgy, ahogy kell, segítették a gyermekeiket. És akkor Isten szól hozzám, hogy menj oda és áld meg őket. Hát ugye készítettem akkor a kezemet, hogy akkor oda megyek, de azt mondja Isten, ne így. A pénztárcát vedd elő, és ami van, azt add oda. Isten tudja ezeket a dolgokat, mi nagy játékokat játszunk ilyen ügyben, és hát ilyenkor a minden. Annyit azt még hallottam, hogy ebédpénzt azt tartatsz meg magadnak. Akkor kivettem a pénzt, 50 000 forint volt benne. Ez nekem nagy pénz. De hát Isten, amikor szól, akkor a minden. És akkor oda mentem, és azt mondtam, hogy Isten szólt nekem, hogy áldjam meg magukat, és hogy ezt itt karácsony előtt adjam oda. Hát a férj az tiltakozott, hogy nem kell, szó se lehet. A gyerekek bíztatták a papát, de apu, hát karácsony jön, fogadd el, és milyen jól jön ez. És akkor ott ment a vita, aztán csak úgy a kezébe nyomtam a apunak, és éppen szólították őket. A folyosónak a másik végén írtó hosszú folyosó volt, és tömve volt emberekkel, akik ott várakoztak, és akkor hát elindultak, és az apuka jobbra is, balra is mondja az embereknek. Isten azt mondta neki, hogy adja ide nekem ezt a pénzt. Isten azt mondta neki, hogy nekem ezt a pénzt adja. És akkor így ment végig a folyosón, és én ott álltam, és egyre több arcot láttam, hogy érdeklődve néznek, hogy kinek mondja ezt Isten, hogy adjon pénzt, és amikor már nagyon sok arcot így láttam felém fordulva, akkor úgy gondoltam, hogy na, itt a helyzet a menekülésre, mert kiürült a kassa. Este feleségemmel szoktunk beszélgetni, ülünk együtt, mondom neki, hogy voltam klinikákon, és hát Isten szólt, hogy áldjak meg egy ilyen családot, és feleségem ilyenkor bíztat, jól tetted, és kicsit izgultam, csak ne kérdezze, hogy mennyit adtam. És tényleg olyan jól sikerült, hogy nem kérdezett semmit. Befejeztük, és amikor fölállt, ment a hálószobába, akkor azért csak megállt, hogy egyébként mennyit adtál? Hát akkor mondom 50 000. Láttam, hogy kicsit nagy lesz a szeme,
De az én drága feleségemnek, most leszünk februárban 50 éves házasok, ő kezdettől fogva azt mondja, úgy szoktam ilyenkor mondani, hogy minden jó, amit apjuk tészen. Ezt szerintem itt is minden feleség, ugye, ezt így gyakorolja. Jól van. Szóval 50 000, minden jó, amit apjuk tészen, azt ment lefeküdni. Másnap reggel 7 órakor pittyeg a telefonom, a bank jelez vissza, hogy az egész évi forgalom után visszatérít nekem 50 000 forintot. Hát mondom, uram, ez nagyon gyors volt, úgyhogy pár óra alatt visszajött. Igen ám, délután kaptam 2 borítékot, 450 000 forinttal összesen. Ha most ezt kiszámolja egy matematikus, az 10-szerese. Este leültem a feleségemmel, mondom, hát az történt, hogy reggel már visszajött, délután meg már 10-szeresénél tartunk. A feleségem rögtön listát vett elő, karácsony, és rögtön megvolt, nagyon gyors. Következő nap Isten mondja, hogy ez ügyben én nagyon élesen tudok Istennel kommunikálni, bárcsak minden terület így lenne, de ebben nagyon. Másnap szól Isten, hogy olvassam a magvető példázatát. És aztán ott, hogy a jó földbe esett mag 30-60-100-szoros. És akkor hát olvasom, ilyenkor addig kell olvasni, még meg nem értem, hogy mit akar mondani, és akkor hát kezdtem így gyanút fogni, hogy 30, hát uram, itt ez a 10-szeres is, ez már nekem olyan, hogy már ezt is alig hordozom, ne feszítsd itt a húrt. De hát nem tudtam meggyőzni Istent, mert következő nap, ugye én minimál nyugdíjjal mentem nyugdíjba, hajrá, havi 4 tankolásra akkor elég volt, úgyhogy, és jön be az irodába, volt presbiterek, meg a Paul Henderson, hogy jöttek, hogy megáldjanak engem, és a kezembe nyomtak egy borítékot, amiben 1 millió forint volt. Hát mondom, ez ha matematikus, erre mit mond? Ez már 30-szoros. Este elmondom a feleségemnek, az a helyzet, hogy ez a szappanopera folytatódik, és most 30-szorosnál járunk, feleségem eltépi a listát, gyorsan egy új listát csinál, és megyünk tovább, szuper, és akkor, de ez itt tényleg komolyan mondom, így történt. Következő nap Isten megint az igéhez terel. És akkor hozza elém, hogy a 2 Korintus 9-et, na azt kell olvasgatni. És akkor ott a 10. vers az külön kiemelkedett, és akkor ilyenkor újra, vagy 20-szor elolvastam. Magot ad a magvetőnek, és eledelül kenyeret, megáldja és megsokasítja a vetőmagotokat. És olvasom, és egyszer csak úgy kezd egy kép kialakulni bennem, hogy alapvetőleg 2 raktár van. Az egyik raktár az, amelyikből élünk, én, a családom és a többi. És van egy másik raktár, az a vetőmag raktára. És akkor hát úgy nézegettem így, hogy hát akkor az én raktáram, és akkor most van 30-szoros, akkor ez most hova? Melyik raktárban van? És akkor Isten mondta, ez vetőmag raktárban van. Úgyhogy a 30-szorosnak integettem, este feleségemmel, mondom, a történet folytatódik. Eddig volt 30-szoros, 1 millió 500 000 forint, mára nincs semmi, mert Isten azt mondta, hogy ezt vessük, és ezt osszuk szét embereknek. Feleségem újra összetépte a papírt, elővette egy újat, és arra már azt írta fel, hogy kinek mennyit. És hát 1,5 millió pillanatok alatt szét lehet osztani, ugye egy papíron, és aztán szét is osztottuk. Szerintetek a hálaadásunk, amikor visszajött az 50, visszajött a 10-szeres, 30-szoros, szóval ez a szintű hálaadás, ugye, hogy fokozódott egyre jobban.
ez megtört, miután Isten ezt átirányította a vetőmagraktárba. Még nagyobb lett, hogy Isten ennyi pénzt még így nem bízott rám, vagy ránk, hogy ez most arra van, hogy ezt most szét kell osztani. És annyira hálásak voltunk Istennek. És tudjátok, ahogy ez tényleg úgy szét lett rakva olyannak, aki 2 éve már nem vett magának húst például, mert nem telt rá. És amikor mondtam neki, hogy most hány kilót kell vegyen, akkor ott elkezdett sírni. És szóval ez a fantasztikus volt. És egész egyszerűen az, hogy megváltoztatta Isten az alaphelyzetet, az nem változtatta meg a hálaadást. Sőt, emelte a hálaadásnak a szintjét. És éppen ezért ez nagyon lényeges dolog, hogyha Isten alakítja a dolgokat, akkor nekünk azt a rugalmasságot fel kell venni, hogy a hálaadás az ne szűnjön. A hálaadás az maradjon, sőt, ha lehet egy újabb helyzetben, az még nagyobb, még erőteljesebb legyen. Aki hálával áldozik, az dicsőíti az Istent. És Isten ezt szereti, amikor ezzel is, nem csak így ilyen formában az imádkozásokkal, hanem ilyen formában is mi dicsérjük az Istent, mert felfedezzük a jóságát, kegyelmét, isteni szeretetét, munkáját az életünk felett. És az is jó, tudjátok, amikor ezt időben fedezzük föl. És nem már csak úgy késve, mint elszalasztott lehetőséget. Visszaemlékszem 2006-ban, szilveszterkor a nappalinkban, mielőtt elmegyünk Gyülibe, vagy akárhova, feleségemmel mindig imádkozunk, és úgy indulunk el. Kértünk áldást az utunkra, az alkalomra, védelmet az otthonunkra, és a többi. És ahogy imádkozom, egyszer csak egy lentről, az alsó szintről egy nagy morgást hallok. Mondom, a kazánnal mi lehet. De úgy egyre erőteljesebb volt a morgás, de aztán valahogy az morgás még vadabb volt, és aztán láttam, hogy a csillár is himnálózik, és akkor kimondtam, te ez egy földrengés. És tényleg az egész házunk így remegett, csak megjegyzem, hogy imádkoztam, és megrendült a hely. Csak megjegyzem, biztos van nektek is ilyen élményetek, nekem van. Úgyhogy ezt tudom, hogy milyen, amikor megrendül a hely. Na és akkor, ahogy hát ott néztük, hogy most összeomlik az épület, vagy most mi lesz velünk, és hát egy idő után kimentem a erkére az utcai fronton, és azt láttam, hogy az utca népe ott van, ott tolong a házunk előtt. Ott kiabálnak, jajveszékelnek, és a többi. Mikor mi oda költöztünk, én évekig postaládákba dobáltam be traktátusokat, hívtam őket hozzánk mindenféle ürüggyel, hogy jöjjenek, látogassanak meg, próbálkoztam kapcsolatot teremteni. Hát egy ember nem jött el, sose. És most meg az egész utca népe ott volt az ablakunk, vagy a erkély alatt. És akkor hát ott néztem őket, aztán visszament. És akkor visszamentem, egy idő után elkezdtem gondolkozni. Én mennyit dolgoztam azon, hogy az utca népével valami kontaktot fölvegyek. Most meg Isten egyszerűen oda terelte őket. De komolyan mondom, hogy 25 ember ott tolongat, és ott kiabált. És hát én az erkélyről, hát ez egy olyan pozíció, hogy, és amikor ez így leesett, tudjátok, akkor rohantam ki, de nem volt ott senki. És szóval egyszerűen nagyon rosszul éreztem magam, hogy itt volt egy helyzet, de nem ismertem fel. Egy kegyelmi helyzet. Isten az egész utcát összeterelte. És az a helyzet, hogy azóta nem volt földrengés. Úgyhogy az ablakunk alatt ott azóta nem gyűlt össze a nép, de ez nagyon fájt nekem, hogy Isten valamit összerakott, és én ezt a kegyelmi pozíciót, ezt a kegyelmi helyzetet valahol nem fedeztem fel és elengedtem. Na, tudom azt, hogy amikor
nehéz helyzeteket élünk meg, amikor problémáink vannak, akkor lehet, hogy kicsit nehezebb felismerni, vagy eljutni oda, ebbe a pozícióba, hogy lássam, érzékeljem, hogy átítasson az Istennek a kegyelme. 2 Korintus 4.15-ben azt olvassuk, mert minden értetek van, hogy a kegyelem sokasodjék, és egyre többen adjanak hálát az Isten dicsőségére. Azt mondja, minden értetek van. És ez egy nagyon fontos, tudjátok, hogy beleállni ebbe a pozícióba, hogy Isten értünk dolgozik, és nem ellenünk. És ami történik, lehet, hogy nem értem, de bízni abban, hogy az én Istenem értem munkálkodik. Az én javamat akarja, javamat munkálja. És ezért nagyon fontos, hogy amit a példabeszédekben olvasunk, hogy bízzál az Úrban teljes szívedből is, ne a magad értelmére támaszkodj. Mert a magad értelméből csak problémát látsz, nehézséget látsz, talán olyan is meg, hogy Isten nem szeret, elhagyott, és a többi, és a többi. De amikor ilyen helyzetben vagyok, én elmondom, hogy én hogy szoktam csinálni. Nem ezt kell csinálnotok, legyen saját forgatókönyvetek, de valami legyen. Én ilyenkor, amikor nem értem, hogy most akkor mi van, akkor megvallom azt, hogy az én Istenem az az Isten, akinek minden lehetséges. Az én Istenem az az Isten, aki soha nem téved. Itt nincs tévedés. A harmadik pedig, hogy ez az Isten szeret engem. És ezt addig mondom, amíg ugye a feszültség, félelem, egyebek nem mennek le, és egész egyszerűen az Istentől való kegyelmi állapot föl nem épül, és meg nem telek a bizakodással, hogy az én Istenem itt van, hogy munkálkodik, és hogy ő nem felejtett el engem. Róma 8.28-at ismeritek, az pedig akik az Istent szeretik, azoknak ő mindent a javukra munkál. Lehet, hogy nem értem, hogy ebből most mi a jó. Mert sokszor azért így van az ember, hogy Uram, most ez hogy jó nekem? Én ezt nem értem. De a bizalom, ha ott van, akkor megvallom, hogy Uram, ez is a javamat fogja szolgálni, a javamra lesz. Én nekem nagyon erős üzenet a szívembe, az Ószövetségi József történetéből. Ugye a tesói kútba dobják, eladják, és a többi nyomorúságokon megy át, és amikor a tesói jönnek, ugye hát kunyiznak, kérnek, és megismerteti magát József velük, akkor azt mondja, ti ugyan rosszat terveztetek ellenem, de az Isten terve jóra fordította azt. Figyelj! Nagyon komolyan vedd a szívedbe, hogy a te Istened egy jóra fordító Isten. És ha ma a dolgok úgy nem jó irányba vannak is, de a te Istened egy jóra fordító Isten. Meg tudja fordítani a dolgokat. És higgy ebben az Istenben. Ő meg tudja tenni. Lehet, hogy te nem látsz erre lehetőséget, megoldást, hogy ez hogy tud megváltozni, hogy tud jóra fordulni, de az Isten tudja. És Isten meg tudja tenni. És meg is fogja tenni. Mert ő nem nyomorúságokat akar hozni ránk az életünkre, hanem ha ilyenekbe kerülünk bele, azt is jóra és javunkra tudja fordítani. És amikor ezt a kegyelmes Istent látod a te életedbe, akkor már is tud a hálaadás előjönni, már is a hálaadás tud működni. Azt gondolom, hogy éppen ezért nagyon fontos az, hogy valamikor ezt hitben kell megragadni, hogy ebből valami jó fog kijönni. De akkor a hívő embereknek a hit az valóság. Amikor megragadsz valamit hitben, akkor az olyan, mint egy valóságot ragadtál meg, nem üres levegőt markolászol. És ez egy nagyon fontos, hogy tényleg ez a felfedezés legyen benned, hogy Isten egy jóra fordító Isten, meg tudja változtatni a dolgokat, és az én Istenem egy olyan Isten, aki tényleg javamra munkál minden. Na most, annak idején volt egy pünkösdi pásztor, aki elmondta nekem azt, hogy
egy konferenciára mentek el Amerikába, és megkérték, heten voltak, és megkérték őket, hogy a konferencia ideje alatt lesz egy olyan nap, amikor minden nemzetből, akik ott vannak, valami nemzeti eledelt fognak főzni. És hát ugye a magyar küldöttség ugye megfelelőképpen füstölt sonka, kolbász és a többi jó alapanyagokat vett a magyaros ételhez, mert hát azért az Amerika ez mégiscsak nem olyan jó, mint a magyar, és akkor ezt úgy szétosztották 7 bőröntbe, és akkor elvitték, és leszálltak, és kivették a csomagot, ott még beszélgettek. Egyszer csak egy kutya jelent meg, amint póráz volt, és a póráz egy hivatali embernek a kezében volt. És a kutya egyszer csak oda ment az egyik bőrönthöz, és szimatot fogott. És hát ugye ezek alapban drogkereső kutyák, de hát úgy látszik Amerikában a magyar füstölt sonka kolbász drognak számít, mert erre is érzékeny volt a kutya, kiszimatolta, jelzést adott, a főnök beszólt, azonnal kirohantak, fölkapták a bőröndöt a gazdájával együtt, de bevitték egy szobába. Ez a kutya kitartó kutya volt, mert még volt bőrönd. És ment a következő bőröndhöz, és szimat, és be, és szépen így 7 bőrönd, 7 pásztor. De most szeretném ezt a kutyát példának hozni. Ennek a kutyának volt szimata, és kiszimatolta, hogy hol van valami. És Isten egy ilyen szimattal akar bennünket is megáldani. Hogy tud kiszimatolni azt, hogy ebben a helyzetben, abban a helyzetben, hol látom az Isten kegyelmét, hol van, hol mutatkozik az ő szeretete, hogy az erre a felfedezésre való reakcióm akkor már is a háladás legyen. Mert aki hálával van tele, vagy hálát mond, az voltaképpen Isten dicsőíti. És hogyha szimatolsz, akkor az életedben én hiszem, hogy mindig van olyan terep, helyzet, ahol valamit ki tudsz szimatolni. És akkor már is ennek tudod átadni magad, a háladásnak, és ezzel tudod dicsérni az Istent. És akkor nem ellenkező irányban fordulnak a dolgok. Úgyhogy drága Omega testvérek, a mai üzenet szimat. Úgyhogy most egy nátárs testvérnőért imádkoztam, úgyhogy annak most el kell menni. Na, nekem nagyon tetszik a Jónás könyve, ahol úgy van leírva Istennek a munkája, hogy a dolgok mögött láttatja az Istent. És ez egy nagyszerű látás, tudjátok, hogy a dolgok mögé lát az ember, és ott fölfedezi az Istent. Mert ugye, amikor Jónás ugye szökött Isten elől, és akkor hát de Isten elől nem lehet elszökni. Azt olvassuk, hogy Isten egy nagy szelet támasztott ott a tengeren. És nem tudom, hogy erre szoktatok-e gondolni, amikor szél van. Hogy ó, Uram, milyen nagy szelet támasztottál, és fúj a szél. Ilyen egyszerűen. De nekem meggyőződésem, hogy vannak szelek, amik mögött igenis az Úr van. Az lehet ellenszél is, az lehet hátszél is, és ilyenkor jó az, hogyha az ember felfedezi, hogy most valamit meg akar tolni az Isten, vagy éppen meg akar állítani az Isten. És az a szél, az, ami vagy tol, vagy állít, hogy az Istentől van. És hogyha Isten állít meg valamibe, amiben nem akar látni, az jó. És azért lehet hálát adni, hogy megállított. Vagy az, hogy lendületet adott. Megint csak lehet hálát adni. Aztán, amikor mondja, hogy Isten oda rendelt egy nagy halat. Ez tisztára úgy van leírva, mint hogyha ilyen taxi vállalatot hívna föl az Úr, hogy halló, nagy halak. Egy nagy halat kérek, erre és erre a koordinátára, ekkor és ekkor tátott szájjal. És leadja Isten a megrendelést, oda rendeli, megjelenik, jön Jónás. Aztán annyira tetszik nekem az, amikor azt mondja az ige, hogy Isten
parancsot ad a halnak, hogy köpje ki Jónást. Fölfedezni azt a kegyelmes Istent. Mert Isten, figyeljetek, köptető helyett hashajtót is adhatott volna. És milyen kegyelem! Milyen kegyelem! Hogy kiköpte a hal Jónást. Aztán jönnek az úgy intézte igék ott Jónás könyvébe. Hogy úgy intézte Isten, hogy egy éjszaka egy bokor nőjön ki. Mert tudjátok, egy bokor egy éjszaka szokott kinőni. De tudja Isten felgyorsítani a folyamatok. Kánában is, ami 7-8 évig tartana, hogy jóborhoz, azt néhány perc alatt elintézte. És Isten úgy intézte, hogy kinőjön az a bokor. Aztán Isten úgy intézte, hogy jön egy féreg, mert ez is, tudjátok, hogy Isten rendelésére, hogy megszúrja a bokrot. Ti is erre szoktatok gondolni, nem? Amikor egy ilyet mászik ott, hogy Isten szolgálja. Vajon milyen küldetésbe mehet ez a... Mi szokott történni? És ilyenkor mi történik a mennyben? Kialszik egy lámpa, és egy angyal bejelenti, hogy elvesztettünk egy ügynököt. Szóval vannak olyan, én ezért mondom, hogy Jónás könyve, meg a Tikasztó szél is, de hogy vannak olyan élethelyzetek, tudjátok. Szóval, és erre tetszik nekem a Jónás könyve, hogy mögé néz. És egy halba is, meg egy kis féregbe is. Szóval az Istenit látja. És ezért nagyon jó ez a látás, tudjátok, amikor tudunk mögé nézni a dolgoknak. Nem vagyok híve annak, amikor túl elszellemiesítjük a dolgokat, de az, hogy amikor Isten tényleg ott van, akkor azt viszont fedezzük föl. Hogy Isten ott van. És Isten nem ment félre, nem hagyott el, Isten ott van. A 73. Zsoltárban Ászáf nézi azokat, akiknek jól megy az életük, esznek, isznak, és a többi. És azt mondja, hát ő is vágyat kapott arra, hogy ő is olyan lesz, és akkor nem killódik itt Istennel, megy az Isten nélkül is. Csak azt látta, hogy Isten nélkül hova jutnak ezek az emberek. És a végén kimond egy ilyen mondatot, hogy de nekem Isten közelsége, igen jó. Igen jó. Fölfedezi a kegyelmet, hogy nekem milyen jó. Elizeus, amikor jönnek érte nagy csapatok, ugye a szolga megrémül, hogy na itt vége mindennek. Hát Elizeus csak úgy nyugodtan. Még imádkozik a szolgáért, uram, nyisd meg már a szemét, hogy ne nyaggasson itt engem. Hogy lássa meg, hogy többen vannak velünk, mint ellenünk. Lát a dolgok mögé, és látja az isteni részt, hogy többen vannak, mint akik ellenem vannak. Dávid meg Góliát történetében is. Hát azért Góliát azért nagyobb volt, mint Dávid. És Dávid nézhette volna úgy is, hogy ezt most jó kikaptam. Ekkora mafla nagy ember. De egész egyszerűen Góliát mögé néz. És az ő urának, seregek istenének a nevében megy ellene. És amikor ez a látása van, akkor mivé lesz számára Góliát? Uram, köszönöm, hogy ekkora nagy céltáblát adtál. Ezt csukott szemmel is el fogom találni. Fölfedezi ebben is a kegyelmet. Tudjátok, ebben is a kegyelmet. És ez egy nagyon, nagyon fontos dolog, hogy az életünkben számtalan olyan dolog van, amitől megrémülhetnénk, de ha van egy ilyen többletlátásunk, akkor ott fölfedezzük Istent. És ha fölfedezzük Istent, akkor fölfedezzük az ő kegyelmét is. Úgyhogy, hogy volt a 2 Korintus 4-ben, minden értetek van, hogy a kegyelem sokasodjék. Minden élethelyzet Isten számára egy olyan kegyelem munkáló élethelyzet.
hogy abból ő valami kegyelmet, jóságot, szeretetet akar kihozni és megmutatni a mi számunkra. Mert az Isten szeretet, tehát ez a természetéből fakad. És ez az Isten, hogyha az életednek mínuszai vannak, akár a körülmények, emberek, vagy te magad húztál be mínuszt az életedbe. Nagyon fontos, hogy tudd, hogy ez az Isten, aki az életed mínuszaiból tud plusz csinálni. Az életed mostani mínuszaiból is tud plusz csinálni. Egyszer egy villamos megállóba egy embert láttam, aztán hát ugye ugyanúgy várakozunk, az egy kimondottan jó lehetőség arra. Nem szalad el, mert várja, én se szaladok el, mert várom a villamost. És akkor hát oda mentem, megszólítottam, hát mint egy gombnyomásra, annyi keserűség jött abból az emberből, hogy panaszkodott mindenre, és a többi. És hát egy picit úgy Isten felé próbáltam fordítani, de abban is nagyon ellenállt. És akkor hát egy ideig hallgattam, ezt egy idő után csak úgy szép csendben, így az orra előtt. Na hát ez megállította, már ez is egy pozitív dolog volt, és akkor rám néz olyan kérdően, maga a pap? Hát mondom, langyos. Mert hogy azt mondja, hogy ilyet csinált. Hát mondom, elmondjam, hogy közben mire gondoltam. Persze. Mondom, itt hallva, amit elmond, ezt kívántam, hogy az életed mínuszait Isten változtassa pluszra. És tudjátok, megdöbbentő volt a hatás. Az ott, aki nagy ellenálló mozgalomban volt, addig egyszerűen átcsapott. És elkezdtek a könnyei jönni, és mondom, imádkozhatom magáért? Igen. És imádkoztam, hogy a mínuszok pluszra változzanak Istennel. Hát én szeretem a villamos megállókat is. Mindenütt jó. Szóval, hogy egyre többen adjanak hálát Isten dicsőségére. És ez egy nagyon lényeges dolog. Tudjátok, a Zsidó 12:15-ben van egy nagyon lényeges ige. Azt mondja, hogy ügyeljünk arra, hogy senki se hajoljon el az Isten kegyelmétől. Figyelsz? Ha elhajolsz az Isten kegyelmétől, nem ez van a fókuszban, akkor itt négy dolgot mond az ige, hogy akkor jön a keserűség, annak gyökere van, az növekszik, az kárt okoz és fertőz. Ha nem a kegyelemre fókuszálunk, hogy Uram, te egy szerető szívű Isten vagy, és te így viszonyulsz hozzám, bármit élek is, vagy bárhogy is érzem magam, ha nem a kegyelemre fókuszálsz, elgörbülsz, automatikusan jön a keserűség. És a keserűség az mindig ide vezethető vissza. Elhajoltunk a kegyelemtől. De lehet visszajönni. Isten ki tud kalapálni bennünket, hogy fókuszálj a kegyelemre. Te Isten gyermeke vagy. Hát Isten veled van. Isten veled akarja az életet élni, és téged így hordozni. Fókuszálj a kegyelemre. Sok minden van, ami ér bennünket, és ami úgy benne van, de fókuszálj a kegyelemre. Azt mondja, aki hálával áldozik. Van, amikor ez a hálaadás, van, amikor szinte tényleg olyan áldozatot is kíván az embertől, hogy most adjak hálát ebben a helyzetben. És tényleg ez egy kicsit olyan nehéz. De figyeljetek, az ige beszél arról, hogy aki ilyen úton jár, annak ez egy ígéret, Isten megmutatja az ő szabadítását. És ezt nagyon kérlek benneteket, hogy vegyétek komolyan. Isten azt mondja, hogyha hálával áldozol, dicsőíted őt. És hogyha ezt teszed, akkor te olyan pozícióba kerülsz, hogy Isten megszabadít téged. Én ezt évekkel ezelőtt fedeztem föl, ezt az igeverset, mint Istennek és benne ezt az ígéretet.
És megmondom őszintén, a szolgálatomnak is voltak nehéz helyzetei, volt, amikor emberek voltak, akikkel nehéz volt, amikor helyzetek, és a többi, de egyszerűen én ráálltam erre. És azóta nagyon sok embernek írom föl ezt a receptet. Zsoltárok könyve, 50-23. Jönnek hozzám emberek, hogy milyen kapcsolati problémáik vannak, és hogy nekik van igazuk, és hogy a másik mit csinált, és a többi. Oké, és biztos, hogy vannak tényleg nagyon negatív dolgok, helyzetek, emberek, és a többi, de én ilyenkor, most már, amikor nyilván a lélek indít erre, nyilván csak akkor mondom, de nagyon sokszor mondom, hogy megkérem az illetőt, hogyha például egy valakivel van neki ilyen konfliktusa, problémája. Azt kérem, hogy légy szíves, azt az A4-es papírt tépd szét, amin annak az embernek a hibája van, hogy mit tett veled, hogy milyen volt, és tépd szét. És vegyél előre egy új lapot, és arra azt írd fel, hogy miért tudsz hálát adni azért az emberért. Oda nem a hülyeségeit vagy bűneit kell írni, nem azért kell hálát adni. De higgyétek el, minden ember életében valami jó Istenből van. És ezt fel kell fedezni. És én ilyenkor ezt kérem, és ezt most itt nektek is ajánlom, próbáljátok ki. Kezdjetek egy új lapot, és onnantól kezdve ne a hibákat emlegessétek. Azzal csak kárhoztatod, azzal csak lenyomod, azzal csak nehezíted az ő helyzetét, hogy megváltozzon. Hagyd abba. Kezdj el hálát adni érte. És Isten azt mondja, hogy aki ilyen úton jár, a háladás útján, annak ő megmutatja az ő szabadítását. És tudod, te magad leszel az első, aki ezt át fogod élni. Hogy egyszerűen fölszabadul a szíved. Már nem nyomaszt, már nem terhel. Már nem ezzel van tele az agyam, hogy mit csinált, milyen volt, és a többi. Nem, hanem már a hálaadó pozícióba raktam. És egész egyszerűen én magam fölszabadulok. Én magam szabadságot élek meg attól az ember. Mert tudjátok, amikor megbocsájtatlanságban van az ember, akkor egyszerűen annak az illetőnek a fogja, meg helyzetnek a fogja. És Isten föl akar szabadítani. Hogy attól függetlenül, hogy ő milyen volt, és hogy tényleg igazságtalanságért, és a többi, attól függetlenül, hogy ő most hogy áll, téged föl akar szabadítani. Hát figyelj, hogyha egy csomó ember körülöttünk nem változik meg, és mi ennek a terhe alatt vagyunk, hát milyen nyomorékok leszünk már szellemileg. Isten szabadnak akar látni bennünket, szárnyalóknak akar látni bennünket. És éppen ezért azt akarja, hogy ezt a részt engedd el, és te magad szabadulj fel a háladásra. És hidd el, hogy ez működik. Magamon éltem meg, testvéreken keresztül éltem meg azt, hogy működik. Sokan nem tudták ezt fölválni. Azért az emberért én hálát adjak. Na! És megmaradt mind a mai napig, sőt, volt, aki ebbe halt bele. Mert nem tudta elengedni. És a szabadításnak az ígérete itt van, és nem tudta megragadni a szabadítást. És ez egy lehetőség ugyanakkor arra is, hogy az illetőről leveszed a kárhoztatást, leveszed a vádakat, és egész egyszerűen, amit raksz rá, azt most leszeded róla, azt nincs tovább. És ezzel egy lehetőséget kap. Él vele, nem él vele, de lehetőséget kap arra, hogy változzon. Annak idején volt egy házas pár a gyülekezetünkben, és volt olyan időszak, amikor a férfi volt egyedül presbiter a gyülekezetben, meg vezető, és nagyon jól dolgozott, velem nagy tisztelettel bánt, de ugyanakkor egy megosztó szellem volt benne is, meg a feleségében is. És egy idő után, ezt próbáltuk valahogy kiszedni, egy idő után egyszerűen, hát most így van, a szellemet kirúgtuk.
de mivel annyira ragaszkodtak hozzá, hát ők is mentek. És tudjátok, ez egy nagyon jó, ez már nem is tudom hány évvel ezelőtt volt. De most a Szabkereknek volt ilyen 100 éves jubileumuk, és ott voltam, és ez a testvérnő odajött hozzám sírva, és megköszönte, hogy köszönöm. Egyrészt, hogy szembesítettél, egyrészt, hogy ezt kiraktátok, mi ezért kerültünk el onnan, de köszönöm azt, hogy levettétek azt a terhet, vádat, károsztatást rólunk, hogy megbocsájtottatok, és szeretettel gondoltatok utána ránk, akárhányszor találkoztunk. És egész egyszerűen eljutott, hát kicsit hosszú időt telt el, de eljutottak oda, hogy fölszabadultak. Lerakták, eljöttek ők korábban bocsánatot kérni, de nem szabadultak föl, maguknak nem tudtak például megbocsájtani. De az, hogy nem volt károsztatás, szeretet volt, hálaadás volt, egész egyszerűen a szabadítást ők is átélték, hogy most újra beállnak a szolgálatba, és megbocsájtanak maguknak, és újra az ajándék újra működő lesz, és nem raktárkészlet. Úgyhogy ez egy fantasztikusan jó élményem volt így nekem. Szóval ezt a receptet, akit ez érint, most vedd úgy, hogy föl van írva neked, tépd el a kárhoztató papírjaidat, és vedd elő, csinálj egy újat, a háladás papírját, és gyakorold, és hidd el, hű az, aki az ígéretet tette. Ő nem hazudik. És ha azt mondja, hogy akkor megmutatja a szabadítást, akkor meg fogja mutatni. És fölszabadul a szíved, az életed, lehet, hogy más nem változik, de egész egyszerűen a dolgok benned meg fognak változni. Na, még egy dologgal szeretném befejezni. Annak idején, még az első szolgálati helyemen volt egy bácsi, idős volt, 90 már elmúlt, rá az volt jellemző, hogy hát talán egy-két osztálya volt, de a Bibliát úgy ismerte meg, úgy szolgált vele, hogy nagyon, és a különlegessége az volt a bácsinak, hogy nem látott orvost 90 éven keresztül. Még a születésénél se volt orvos, úgyhogy azt is. És hát így élte le az életét, úgyhogy egyszer csak hallom, hogy Adolf bácsi kórházba kerül. Egyébként ez nem második világháborús történet. Szóval, hogy kórházba kerül. És éppen nem, pont voltam utazva is több hétre, és nem tudtam bemenni hozzá. Aztán, ahogy hazaértem, már akkor otthon volt, talán 2,5 hétig volt benn, és akkor hát első dolgom volt, hogy megyek hozzá. Hát úgy voltam vele, hogy ez az ember nem volt fehér köpenyesek közelében, most meg ott csupa ilyen vette körül. Hát ha másban nem betegedett bele, akkor biztosan ebbe belebetegedett. És hogy már egyébként is, és akkor hát tudjátok ilyen gondolatokkal, hogy mindenütt jó, de legjobb a mennyben, meg hasonló, hogy majd megyek, bátorítom. Na hát bementem, és egy nagy asztala volt nappaliban, és tele volt A4-es papírokkal, és azokon sárgával voltak kiemelve ilyen mondatok. Mondom, jó atyám, ha ennyi baja van, ez meddig fog tartani? És hát néztem, de hát úgy vagyok vele, hogy úgy voltam vele, hogy amennyibe kerül, annyi időt itt fogok tölteni, és bátorítom a bácsit. És akkor azt mondja, tudod testvér, eddig sose voltam orvosnál se, most meg bekerültem a kórházba. De ott egy csomó vizsgálat, meg csomó minden volt, és én megkértem az orvosokat, meg az ápolónőket, hogy amilyen papírokat adtak nekem laborból, meg a végén, és a többi, hogy abba ilyen sorkiemelővel emeljék ki azt, ami jól működik. Na, micsoda? Hát mondom, ez is sokáig fog tartani. És akkor a bácsi azt mondja, így az első 3 azt tudom, ezt megjegyeztem, azt mondja, megvizsgálták a szívemet, és tudod testvér, mit mondtak? Azt mondták, hogy még 50 évig elélhetek ezzel a szívvel. Álljunk fel, és adjunk hálát az Úrnak. Fölálltunk, hálát adtunk a szívéért.
Leültünk, máj. Azt mondja az orvos, ezzel a májjal még 50 évig elélhetek. Álljunk föl, testvér, és adjunk hálát az Úrnak. Fölálltunk, és hálát adtunk. Jött a harmadik, a vese. Azt mondja, testvér, ebből 2 is van. Dupla hálaadás. Jobb vese, bal vese. Fölálltunk, imádkoztunk, hálát adtunk. Hát őszintén megmondom, a labor jelentéseknél, a milligrammoknál, meg egyebeknél úgy elvesztünk, hogy az csak de le volt írva, sárgával ki volt emelve, és akkor fölálltunk, és milligrammokért, mindenért, ahogy ott le volt írva, fölálltunk, és hálát adtunk. Végig csináltuk az egészet. És szóval tényleg azt tudom mondani, hogy egy fantasztikus élmény volt nekem ez így, több mint 90 éves bácsival, és 2 hét múlva jön a hír, hogy Adolf bácsi meghalt. Hát mondom, mibe halt ez meg? Senki nem tudta egyébként, hogy mibe halt meg. Hát úgy belegondoltam abba, hogy ez még a menny kapujába is ott még egyezkedhetett, hogy neki papírja van róla, hogy még 50 évig működik meg. De aztán az ügyeletes angyal biztos meggyőzte, hogy Adolf bácsi, jobb lesz neked itt, úgyhogy nem jött vissza. Volt, aki, mikor mondtam neki, hogy Adolf bácsi történetét, hogy mondom, nem tudom, mibe halt bele, aztán azt mondja, hát biztos sárgaságba. Annyi volt a sárga, hogy lehet, hogy ez vitte. Csak egyszerűen tudjátok, ettől az idős embertől annyit tanultam. Lehet sárgával kiemelni a panaszokat, de lehet kiemelni a hálaadási részeket. És ez a kérdés, hogy a te papírjaidon, zárójelentéseiden mi van kiemelve? Mi van kiemelve? És tudjátok, ahogy én most már minden évben rendszeresen megyek el egy ilyen laborba, meg mit tudom én, és egyszerűen ráálltam erre a sárgára, és képzeljétek el, hogy évről évre egyre jobbak az eredmények. És az orvos is kérdezi, mit csinál maga? Hát azt mondja, itt már nézik évek óta, hogy egyre jobb. Hát mondom, még jobb, fog ez javulni meg. Mert nem a problémákra koncentrálok igazából, hanem arra a részre, ami jól működik. A hálaadásra koncentrálok. És ez a hálaadás behozza a negatív területeken való szabadulásomat. Úgyhogy én erre szeretnélek bíztatni benneteket. Nem mindegy, hogy mire koncentráltok. Hogy felfedezitek-e a kegyelmet, felfedezik-e Isten jóságát, és erre jön a reakció, de erre kell, hogy jöjjön a reakció, hogy hálát adtok, és egyszerűen ilyen hálaszemléletű életetek van. Erre koncentráltok. Úgyhogy én bíztatlak benneteket, hogy ha valahol most úgy érzed, hogy ebben kedvet kaptál a hálaadó élethez, úgy érzed, hogy lenne olyan papír, amit eldöntötted most, hogy hallgattad, hogy összetépsz. És arra az illetőre most már abba hagyod a panaszkodást. És írsz egy új lapot. Nem csak abba hagyni kell, írni egy új lapot. A hálaadás lapját. És hidd el, lehet, hogy egy kicsit azt tudnád gyorsan leírni, hogy mi a hibája. Abban egy kicsit gondolkozni kéne, hogy miért is lehet hálát adni. De ha ott vagy Isten előtt, ő meg fogja mutatni, hogy mi az ő munkája annak az embernek az életében. Föl fogod fedezni, és elkezdesz érte hálát adni, hidd el, megváltoznak a dolgok. Elsőrenden te magad szabadulsz föl. És én kívánom ezt a szabadságot nektek, hogy ugye az életetek minden területén legyen ott ez a szabadság. Ragadjátok meg ezt a szabadságot Istentől. Úgyhogy most azt kérem, hogy akiben van egy elhatározás, hogy a hálaadás dolgában más utat választ, akiben van hálaadás arra, hogy abba hagyja a negatív dolgokat, és van készség benne, hogy visszaegyenesedek a kegyelemhez. Kegyelem és Isten szeretetére fókuszáló ember akarok lenni. Akkor azokat kérem szépen, hogy most álljatok föl, hogy ezért imádkozzunk.
Halleluja. Kegyelmes, jóságos, bennünket szerető Isten. Itt vagyunk, Uram, a Te színed előtt. És annyira jó nekünk átélni azt, hogy milyen fantasztikus Isten az, aki elhívott, Isten, aki megváltott, aki gyermekévé fogadott bennünket. És hogy ez az Isten az, aki megígérte, hogy minden nap velünk van, el nem maradt tőlünk. Köszönjük, Urunk, hogy az életünket lehet ilyen szemlélettel is nézni, hogy keressük életünk helyzeteiben, dolgaiban, akár jó, akár nehéz időszakban. Keressük azt, hogy mi az, ami a hálát tudná felfakasztani feléd. Így, Uram, dicsőíteni akar ez a nép is. És most megáldalak benneteket Jézus nevében, hogy az a döntés, ami a szívetekben van, azt ne aludjátok ki. Az éljen bennetek, az működjön bennetek. És ez a gyülekezet valóban a háladás gyülekezete legyen. És ez a gyülekezet Istent így dicsőítő gyülekezet legyen. Megáldalak benneteket, hogy valóban éljétek át Isten megígért szabadítását. Szabaduljon föl a ti szívetek. És megáldalak benneteket jó szimattal, hogy kiszimatoljátok azt, hogy mi mindenben ott van az Isten szeretete. És megáldalak benneteket, hogy ezt tudjon betölteni benneteket, és tudjon újítani, frissíteni benneteket az Úr Jézus nevében. No meg a gyülekezet Jézus nevében. Legyetek áldottak, legyen ez a gyülekezet egy hálaadó gyülekezet, és legyen ez a gyülekezet Istent így dicsőítő gyülekezet, amely aztán átéli az Isten ígéretének megvalósulását. Jézus nevében legyetek áldottak. Amen. Remélem, hogy ez az üzenet áldás volt számodra. További bátorításokért iratkozz fel az Omega Budapest YouTube csatornájára. Kövess minket élőben minden vasárnap fél 4-től a YouTube-on, vagy 16 órától az Omega Budapest Facebook oldalán. De bátorítunk, hogy ne csak nézd, hanem gyere el személyesen is Isten tiszteleteinkre, vasárnap 10-től vagy 18 órától. Szeretettel látunk a többi Omega gyülekezetünkben is, az országon belül és határon túl. Légy áldott mindenben!